Sziasztok! Ma egy nagyon menő sztár vendéggel fogunk forgatni, nagyon izgalmas témákról. Apuka szemszögből a várandóság és a posztpartum időszak lesz a boncolgatni való témánk, és nem más a vendégünk, mint Hangler Balázs! Sok Starbucksot néztem. Igen, most egy kicsit beragadtál a Starbucksba. Igen. Egy ilyen kibeszélős. Kibeszélős. Nem. Elküldtük Annát a játszóra, és most kibeszéljük. Egyébként általában ilyenkor Balázs szokott elmenni a játszóra, úgyhogy most... Mindig nagyon sajnálom, hogy nem tudok részt venni a buliban. Igen, milyen érzés ez most neked, hogy most te ülsz itt? Hát figyelj, nem tudom, hogy tényleg a sztorimra vagytok kíváncsiak, vagy kellett a nézettség, vagy nem volt jobb ötletetek, de mindegy, itt vagytok, csináljuk. Meg kicsit menteni, tudod? Ja, na jó. Mindig most sajnálunk, amikor köszönöm. el kell menned, mindig olyan szomorúan állsz az ajtóban, és így integetsz. Igen, nagyon jól esik most, hogy itt lehetek. Na, ez az, kezdjük. Mesélj el minden szaftos részletet. Kezdjük a várandósággal. Hogy élted meg? Most kifejezetten a második várandóságban van szó, ugye? A különbség, igen, mert az elsőt azt mondjuk nagyjából tudjuk, hogy élted meg, mert arról megbeszéltünk, de azért azt is nyugodtan, hogyha esetleg valaki nem látta, és hogy ahhoz képest mennyivel volt jobb, vagy rosszabb, a második. Abban volt ugye más, hogy nem volt lehetőségem, tehát türelmetlenebb voltam, rögtön egy ilyennel kezdem, de ez tényleg sajnos így volt, hogy mivel ugye már a Marcinak a felelőssége itt volt, és ezt a várandóságot Anna, ő is sokszor beszélt róla, hogy nehezebben élte meg, mint az elsőt fizikailag is, és ezáltal ugye, tehát egyszerűen annyi volt már a Marcival is a teendő, amit be kellett jól osztani, ő nem tudott mindig annyira részt venni benne, hogy konkrétan rá az ő állapotára, persze próbáltam odafigyelni, hogy jól érezze magát, de arányaiban most, hogyha össze kell hasonlítani, akkor kevesebb figyelmem jutott így rá. Tehát ezt én is éreztem. Ami nyilván kiváltott belőle valamit. Hát igen, tehát ezen az állapotán nem segített, hanem inkább ugye, pont amikor a leginkább van szükséged arra, hogy valaki a támaszod legyen minden pillanatban, de minden pillanatban azért nem tudtam lenni, sőt, az hát ugye neki is további nehézséget szült, nekem valamiféle bűntudatot, de közben úgy voltam vele, hogy hát van egy pont, amikor mindenkinek igazából a saját. Ez egy baba. Most itt van egy baba. Most egy baba? Itt hagyott Anna egy gyereket. Igen, tudod, ez egyik itthon maradt. Ja, tényleg. Akkor mégse akkora uli. Na jó, akkor értem. Megfogjuk. Jó, ez jó volt, figyeljetek. Ez egy mondat. Ezt így szoktuk. Na jó, akkor próbáljuk meg. Tehát akkor ez egy feszkósabb dolog volt sokkal, mint feszkósabb dolog volt. Tényleg szerintem, hát nem tudom, hogy erős kifejezése az, hogy életünk legnehezebb időszaka volt. Fizikailag nagyon-nagyon a top 3-ban van, az biztos. Mondj konkrétumokat, kérlek. Tehát, hogy mi volt? Tehát, hogy nyűgös volt, hisztis volt, kötözködött. De én emlékszem, hogy az Anna az első x hónapban feküdt. Nem? Igen, tehát, hogy konkrétan egész nap feküdt és ki volt. Most úgy tudom összefoglalni, de hogy tényleg rosszul volt, most nem azt mondom, hogy azért feküdt, mert nem volt kedve felállni, hanem... Igen. És ugye ezzel a ténnyel, hogy ő fekszik, próbáltam toleráns lenni, de alapból, és ez is ténykérdés, hogy amióta Marci megszületett, előtte mindig nagyon az volt a cél, hogy egymásra nagyon odafigyeljünk, úgy segítsünk egymásnak, hogy a másiknak nagyon jó legyen, és aztán szépen elkezdtünk belemászni abba, hogy a teendők tornyosultak, és sokszor túl is nőttek rajtunk. Persze akkor még nem tudtuk, hogy ez 2 gyerekkel arányaiban még durvább lesz, de valahogyan tényleg a fókusz kezdett saját magunkra mászni, és sokkal többet kezdtünk el arról beszélni, hogy nekünk mi a nehéz. Személyesen, egyesével. És akkor közben azért úgy vagy, hogy persze szeretnéd megadni a figyelmet a másiknak, de amikor te is úgy érzed, hogy a te tányérod is tele van már, és már nem fér rá semmi, de még közben azt látod rajta, hogy ő sincs jól, akkor van egyfajta tanácstalanság, hogy oké, akkor ezt most hogy oldjuk meg. És akkor ez persze hullámokban van, hogy elönt, és akkor azt érzed, hogy végképp semmi
kiút nincs ebből, aztán valami mindig lesz, de azért ezeken átmenni, ezeken a mondjuk egy heteken, az kemény, igen. És tényleg nem csak fizikailag, hanem egy ponton túl pszichésen is. Szerintem ez pszichésen nehezebb inkább, nem? Hát, tehát, hogyha pszichésen rendben vagy, akkor már jól kezeled azt is, hogy fizikailag van valami akadály, vagy valami probléma. Igen. Tehát ez mindig a mentális hozzáállás, amit nehéz szerintem jól beállítani. Legalábbis nekem is volt ilyen, amikor terhes lettem Orsival, és ugye ez egy nem tervezett terhesség volt, erről már beszéltünk itt a műsorban, és én emlékszem, hogy nekem azért volt az nehéz, mert az agyamban nem volt rendben ez az egész dolog. Azt nem tudtam hova tenni, és nyilván ez kiváltott belőlem egyfajta létezést, viselkedést, amit ugye a férjem próbált valahogy követni, szóval én vélek hasonlóságot felfedezni ebbe a két sztoriba. De Camilla sem volt egy tervezett hát igen, azért, igen. Tehát, hogy azért nyilván ezzel is meg kellett küzdeni. Igen. Tehát, hogy te mit szóltál, amikor kiderült, hogy hupszi, jön a második? Én marha jó poénnak tartottam. Én az elejétől kezdve nagyon rögtem. Jó poén vagy. Jó poén. Aztán persze, amikor leesik, hogy fú, tényleg ez mi várja, ahogy közeledett a megszületésének az időpontja, egyre inkább, hogy mondjam, én olyan vagyok, hogy csak akkor szeretek igazán szembesülni a nehézséggel, amikor ott van. Ebbe különbözünk amúgy Annával, mert ő minden lehetséges verziót elkészül a legrosszabbra, mindent végigfut, előre aggódik. Én akkor mondom neki, hogy ugyan már, hát majd megoldjuk, de persze hol van az még? Ezek persze nem konkrét megoldások, inkább csak ilyen, hogy hát most nem ezzel kell foglalkozni. És ennek az a hátulütője, hogy amikor meg tényleg ott van, az a bizonyos nehézség. Akkor te kezdesz el pánikolni, és Anna megmondja, hogy látod, mondtam még neked. Pontosan így, ahogy mondod, igen. Tehát kvázi váratlanul ér, mert magam elől is így eltolom ezt az egészet, és nagyobbat is üt ezáltal, amikor ott van. Nektek, férfiaknak mi az első nehézség, ami eszetekbe jut a gyerek születésével kapcsolatban? Az, hogy fel kell kelni, vagy az, hogy pelenkázni kell, vagy az, hogy elveszted az asszonyt, vagy mi az, ami lebeg, amitől gyomoridegedben, és amitől nem teljes tudommal vártad mondjuk ezt a másodikat. Kimondtad a felsorolásba, nekem csak a nem alvás. Tehát az, hogy igen, tehát az volt, hogy úgy voltam, hogy ezen már egyszer túl voltunk, most már a Marci jól alszik tényleg, és most előről kezdődik az egész. Na most ugye ebben, nem akarom elkiabálni, de olyan szempontból szerencsénk van, hogy ha már egyszer elaludt este, akkor aztán alszik. Tehát max egyszer föl kell tényleg, nagyon viselhető. Komolyan mondom, ezért így hálás vagyok. Inkább ugye vele az a nehéz az altatás van, hogy nagyon hamar sikerül, de az is van, hogy órákon keresztül, nem tudjuk még, hogy miért. Úgyhogy ettől az éjszakai sztoritól féltem, de végül is nem ez a része lett a nehéz. Nem? Hát... és ez az, ami történt, amit mondtam, ugye, hogy amikor megszületett abban a pillanatban, és hazaértünk, akkor esett le, hogy hoppá, itt most egyel többen vagyunk, és ez hagyján. Az nagyon durva érzés. Nagyon durva. Én először hátranéztem a kocsiban, emlékszem, és ketten ültek ott, és így. Ott még cuki hozod, ott van, még ezért, jaj, de jó, van még egy ilyen kicsit. Ja, még hazaérünk, tudod, még a kocsiban vagyunk. Pontosan. És tényleg, ezt most viccenkül mondom, hogy hazaértünk, és kb. 20 perc alatt én annyira elhűltem ezen a tényen, hogy itt van, hogy ott tehát nagyon hamar begyűrűzött ez nálam. Egy olyan állapotba kerültem, hogy nem hiszem el, hova lett az életem. Őt még, vagy hát nem is az életem, az életünk, mert ugye volt egy rutinunk. Tehát például azt, hogy őt is meg kell fürdetni este, én az első pár napban személyes sértésnek vettem. Az, hogy erre nekünk most időt kell szánni, mert hát... Honnan? Miből? A nulla időből? Hát igen. Meg az, hogy már olyan jól beállt a mi életünk. És itt van egy gyerek, aki ránézésre aranyos, de érzelmileg nem igazán kötődsz még hozzá, hát mert mihez tudnál, nem tudod, hogy milyen, nem tudod, hogy viselkedik, és közben mégis rengeteg energiát igényel, és hát sok feladat van vele. Ez az egyik része, a másik meg, hogy tehát én érzékeny vagyok, és ettől nagyon megborultam az elején, mert az volt például, hogy nem tudom, fürdettük, és azt, hogy úristen, a Marci kádjába, a Marci hőmérőjével fürdetni őt, az egy ilyen szentségtörésnek tűnt. Tehát, hogy az volt benne, hogy már rég nem használta a kiskádat, ugye, meg a cuccokat. De ez a Marci kádja. De ez a Marci kádja, és most mi van? Mit akarsz? És
én kérdezősködtem mindenkitől, tőled is emlékszem, akit én meg ismerősöktől, hogy ez meddig tart ez az érzés, ez a furcsa érzés, hogy azt se tudom, hogy ezt igazából akarom-e, hogy most már ez legyen a felállás. És már mindegy. Segítők észrevettük, hogy miről beszélsz, úristen, de gáz. Mindenki mondta, hogy én ilyet nem tapasztaltam. Az első pillanatok, ez marha jó volt. A kérdést. Ebből tudtunk mindent, hogy kell. Nyilván nem. Én mondtam a bűvös 3 hónapot. Az igen, figyelj, most vagyunk ott. Igen. Most vagyunk ott, és most már nagyon stabil. Tehát most azt mondom, hogy figyelj, nagyon pöpez, de ehhez az is kell, hogy Anna az olyan, hogy pont azért, mert ugye amit beszéltünk, hogy ő mindenre felkészül, 1000-féle stratégiát kidolgoz, mindent kipróbál, és a végén az 1000-ből az egyik működik egyszer csak. Tehát az, hogy kell mondjuk 2 gyereket egymás után egyedül megfürdetni és lefektetni, ez nem tudom, nekem szerintem nem ment volna, hogy kitaláljam. Ő kitalálja, kipróbálgatja, megcsinálja, nekem csak át kell venni a technológiát. Szóval tök jó. De amúgy visszatérve arra, hogy mennyi idő, már 3 hét után már azt mondom, hogy ott jött el egy pillanat, amikor azt éreztem, hogy oké, megjöttem én is, most már valami közön van ehhez az egészhez, már voltak dolgok, amiket szívesen csináltam, most ez így hülye hangzik. Nem hangzik, szerintem ez teljesen normális. Igen, pont ez a rossz, pláne hogy ezt nem mondja ki senki. Igen, meg pláne egy apa, nem hordtad a méhedben 9 hónapon keresztül azt a gyereket. Tehát apaként... Meg hát hallod, el is tolta magától az egészet, tehát hogy azért nem állt bele 9 hónapon keresztül abba, hogy vagy aki 2 gyereke lesz, és ráadásul kislány. Hát igen, az nagyon jó. Tehát annak nagyon örülök. Az, hogy egy olyan, mindig is így képzeltem el az életem, ez így bejött, ezért tényleg így hálás vagyok az égieknek. Hát van benne sorszerűség, nagyon azt érzem. Tehát tényleg az, hogy ugye váratlanul is jött, hamar is jött, összességében azt mondom, hogy nem történhetett volna jobban. Akkor se, hogyha így terveztük volna, úgyhogy ajándék ez így. Durva. Én is ezt érzem már egyébként, meg sőt, már régebb óta, de hogy... Jó, egy 4 év után. Egy 4 év után. De nem most kezdted érezni ebben a pillanatban. Most már azt most, hogy mondod, tényleg, ez egy olyan... Nem. Nektek szerintem az nagy különbség egy férfi meg egy nő között, hogy a nők, ahogy mondod te is, hogy kidolgoz 1000-féle stratégiát, megpróbálja megoldani ad-hoc ott a napban a helyzetet, és ti pedig sokkal inkább valami felsőbb ilyen mentális szinten vagytok, ilyen apasági vagy szülőségi szinten, hogy nektek többet jár az agyatok a felelősségem, meg az ilyesmi, nem? Legalábbis én ezt vettem észre, hogy engem is derültékből villámcsapásként ért, amikor mondjuk Louise megszületett az, hogy most már felelősséggel tartozom tényleg valakiért, vagy valakivel szemben, de hogy nektek ez még durvább, mert mégiscsak ti keresitek a pénzt, meg ti mentek el dolgozni, meg tőled, vagy a férjemtől kértem akkor pénzt, hogy kéne egy cipő, meg ilyesmi a gyereknek, hogy ez rosszabb vagy jobban sül? Rosszabb vagy rossz? Na, basszus, nem tudom beszélni. Rosszabb volt, vagy jobb volt a második esetben, amikor Kamilla született? Nehezebb vagy könnyebb? Na, Istenem, köszönöm, hogy segítettél kikeveredni. Hát, összességében minden nehezebb volt, azt mondhatom. Tehát ez a része is. Tehát az, hogy ugye ez örök vita, vagy nem tudom, ezt soha nem fogjuk megtudni, ugye, mert nem vagyunk igazából a másik helyzetében, attól függ csak, hogy mennyi empátia van bennünk, de hogy kinek a nehezebb, annak, aki többet van itthon a gyerekkel, és full monoton az élete, vagy annak, akinek több fronton kell úgymond fejbe is, meg fizikailag is helytállni, mert a váltás is tök nehéz. Tehát például ki kellett dolgoznom egy stratégiát, hogy amikor elindulok hazafele a munkahelyemről, akkor még ne legyek benne, vagy akkor már ne legyek benne abba érzelmileg, ami ott bent történt velem, hanem már készítsem fel magam az alatt a fél óra alatt, hogy mi lesz akkor, ha hazaérek, akkor könnyebb becsatlakoznom az itthoni történet. És ilyen apróságokon múlik. Különben van olyan, hogy megérkezem, és azt mondom, hogy mi van? Még nem vagyok kész arra, hogy megfogjam, hogy ezeket tudatosan kell, és egyszerűen muszáj figyelnem magam, hogy mi az, ami működik ilyen módon, és ezek az apró segítségek működnek. Azt hiszem legalábbis, vagy úgy érzem. Egészségetre. Meg ez a másiknak is jó egyébként, tehát mondjuk én is jobban örülök, hogyha nem úgy jön haza a férjem, hogy akkora jó volt benne a színházban, és ezt kell hallgatod, mikor ugye otthon vagy már 8. hónapja pizsamában lehányt pólóba, akkor lehet, hogy mondjuk nekem is segítség, hogyha kicsit együttérzőben ér haza. Vagy az, hogyha belép az ajtón, és odaadhatod a gyereket, és nem az van, hogy várjál, még leülök, még WC-re megyek. Erre az okosok azt mondják, hogy úgy kell azért csinálni, hogy apának kell adni egy fél órát, míg átszellemül. Csak úgy, mondom, lányom, csak mondom. Egyébként én ezt
én ezt meg tudom érteni. Tehát most persze. Azon néhány alkalommal, amikor én mentem el dolgozni az elmúlt időszakban, amikor én jöttem haza mondjuk egy előadás után, vagy bármi koncert, vagy ilyesmi után, akkor azért az tök nehéz, hogy akkor kell egy idomulási időszak. Igen, újra anyává válsz, igen, mert egy tök más flowba vagy. Pláne, hogyha színpadon dolgozik az ember, akkor extrémen így van, de gondolom minden más munkahelyen is így van. Tehát, hogy annyira abba vagy, hogy ott mik történnek, amit nem is tudsz jól elmondani a másiknak. Hiába mondod el, akkor se lesz az olyan. Meg a másik nem úgy figyel. Tehát, hogy én is azt vettem észre, hogy amikor Máté is hazajön, és... a munkájáról beszélünk, kikapcsol az agyát. De nyilván így, hogy Noel 5 éves, már őt is érdekli. Tehát, hogy Noel megszokta, hogy majd jó, van plusz egy főd, akinek lehet mesélni. Konkrétan az van, hogy hazajön Máté, és megkérdezi tőle a gyerek, hogy apa, milyen napod van? Kivel forgattál? Mit csináltál? És egyébként ez itt tök jó, mert elindul egy ilyen családi beszélgetés. És akkor így mind a ketten apára fókuszálunk, és meghallgatjuk azt, ami vele történt. És most én is forgattam pont valamelyik nap, és hazajöttem, és ugyanez volt, hogy beléptem, és a 2 fiú ott várt, hogy na, mi volt? Mesélj, milyen volt, hogy érezted magad? És ez baromi jó érzés volt, hogy már én mondtam, hogy várjatok, még nem kapok levegőt, még nem tudok beszélni, még 13 óra után, fú. És akkor így ültek, hogy na, mondj már, gyerünk már. És amúgy ez tök jó. De az elején, amikor tényleg... Amikor kicsik, akkor azért ez... Ki vagy, nem az. Egész nap sírt a gyerek, és akkor ő bejön úgy, hogy kérdezem, én is fia voltam, hogy hazajöttem, mondtam a Kamilának, képzeld, mi volt, és hallott, fia, rám se hederített. Nem is kérdezett semmit, hogy milyen volt, hogy ez meg is sértél egy kicsit, hogy nem érdeklődik. Hol van, figyelj, akkor hagyjuk. És kösz szépen, akkor ennyit rólatok, elmentem kocsmába inkább. Engem tényleg érdekelne, és... ilyen mélységben nem szoktam apatársakkal beszélgetni, csak felszínesebb dolgokról, vagy technikai dolgokról inkább, de amúgy majd lehet, hogy csinálok egy ilyen közvéleménykutatást, hogy ez a része érzelmileg kinek mennyire nehéz, mert én azt éreztem, hogy nekem nagyon. Tehát, hogy tényleg voltak olyan pillanatok, amikor azt hiszem, hogy a hullámok úgy csapnak össze a fejem fölött, hogy pszichésen is egy kérdőjel, hogy a következő percet hogy csinálom meg. És hát valahol nyilván azért jó érzés nem tudni, hogy mások is vannak így. Meg is van a következő apád, hogy van részünk témája. Mindegyiket be kéne ültetni. Oké. Tényleg. Máté, te beülsz, nem? Elmesélek. Máté úgy elmesél, semmire nem emlékszik. Nem emlékszem semmire. Nem volt otthon, szóval nem. De tényleg csak mindegy, majd befogod, és azt mondja, hogy nem tudom. Hát figyelj, nekem van egy konkrét olyan emlékem, amikor Louisit altattam, ugye tudjuk, hogy altattam Louisit kézbe, tehát azért egy idő után az már, amikor mondjuk 1 éves elmúlt a gyerek, az már elég, tehát akkor jöttem rá, hogy oké, át kell szokni az ágyban. Figyelj, hogyha magam elé képzellek, akkor így látlak még mindig. Jó, csinálom, ez a jóról balra, és működik valamelyik nap, már én is elmentem, mondom ezt. Igen, én eladtattam már a te gyerekedet egyszer így, úgyhogy működik. De emlékszem, hogy volt egy olyan este, amikor színházban volt Kiki, és altattam Louisit, este 8-tól szerintem, hát biztos, hogy tovább, mint 10-ig, mert hát hazaért Kiki, de 4-11, fél 11 körül már olyan állapotban voltam idegileg, attól, hogy nem alszik, hogy komolyan én nem tudom, tehát már nem mondom, hogy kiabáltam vele, de ez az aludjál már, és amikor már így sírsz, és könyörögsz, és nem tudom, milyen a kombinációja. Nyugodjál meg, attól megnyugszol. Igen, nagyon ki voltam, és emlékszem, hogy akkor jött be az ajtón a szobába, mert hát hallottam, hazaért nyilván, és hallottam, hogy a szobában valami nagyon nem oké, és feljött, és kinyitott az ajtót, és arra emlékszem arra a tekintetre, és ez nagyon beleégett az agyamba, hogy de szar most így hazajönni. Hogy hazajött, ki voltam, a gyerek nem aludt, álmos volt, ordított, én is ordítottam, én is ki voltam, és ő így hazajött, és így emlékszem az arcára, és akkor jutott eszembe, hogy hát ez muszáj basszus ezzel valamit kezdeni, mert még 8 ilyen eset nem fog hazajönni, vagy nem tudom. Szóval ez nagyon, nagyon szar. Szerintem ezzel mindenki átmegy, ezt most csak arra felmesélni, mert valószínűleg azt ő se kezelte jól pszichésen. Aha. De nem is az elrettenés miatt van az, lehet, hogy nem jön többet haza. Inkább az, hogy tényleg ahhoz, hogy én jól legyek, ahhoz az kell, hogy minimum mi ketten jól legyünk. Tehát, igen. Ha Anna nincs jól, én nem tudok jól lenni. Tehát nem tudom magam pont elengedni. Ezt akartam kérdezni, hogy van időtök egymásra? Csak rajtunk múlik, hogy legyen. Tehát még emellett is azt mondom, hogy ha magunkra szólunk, és az van, hogy este tényleg alszik mind a kettő,
üljünk le, beszélgessünk, tényleg mindenre van lehetőség. Szerintem az kifogás. Most nem azért mondom, mert mi ebben annyira jók lennénk, és minden este órákat beszélgetünk, nem ezért mondom, hanem mert tudom, hogy meg lehet csinálni, és hogyha nem történik meg, akkor az csak rajtunk múlik. Tehát ez duma, hogy jaj, mert nincs idő 2 gyerek, mert van, ha akarod. Még így is, nem persze. sok, meg nem te számolod ki, hogy mikor, de van. Igen, hogyha nem a telefont nyomkodod, meg nem tudom, mit csinálsz, tévét. Igen, pedig mi nyomkodósok vagyunk amúgy, de hogyha magunkra szólunk... Szerintem már mindenki nyomkodó. Ja. Szerintem is, az már full Szóljon, aki nem. Igen, az már sajnos full alap, hogy mindenki a telefonját nyomkodja, de hogy így randi idő elmenni, amióta Kamilla megszületett. Igen, tehát más otthon a kanapén. Igen. Mert közben van benned egy feszkó, hogy vagy felébred, vagy nem ébredsz fel. Még 5 perc lehet felébredni. Igen. Hogy ez a húz meg ez még rosszabb, mint hogyha tudod, hogy úgyse. Igen, akkor nem legyen ébred. Meg amikor kilépsz az ajtón, akkor kicsit le tudod tenni a szülőséget. Igen, ez olyan, mint hogy a külföldre mész nyaralni. Akkor egy kicsit itthon nagyod a problémája. Így van. Ez ugyanaz. Na jó, de akkor is a gyerekről beszélgettek, tehát elmentek kettős, tudja, hogy a gyerekről. Egy idő után szóba kerül, igen, ez tény. Meg nálunk volt olyan, hogy elkezdtük nézni a fényképeket. Hát, igen, elég beteg, nem? Vagy az, hogy tehát az, hogy nincsenek ott, és mégis nyomod. Olyan randi, hogy 2-esbe, olyan nem volt, most az elmúlt 3 hónapban, mióta megszületett. Aztán például, még megbocsátható. Hát igen, most még, igen, tehát már majdnem ott tartunk talán, tehát hogyha a lefektetés után pár órát tuti, hogy stabilan alszik, akkor már majd meglépünk. Most hamarabb fogunk, mint a Marcinál, mert most már tudatosabbak vagyunk, meg már a nagyszülők is jobban be vannak tréningezve, úgyhogy ez szerintem menni fog. De például 2 alkalom volt 3 hónap alatt, amikor úgy mentünk el, amúgy okmányirodába, szóval Romi busszal mentünk, meg minden direkt, hogy tudod. Tovább tartsuk. És a lényeg az, hogy már akkor, hogyha így vagyunk 3-an csak, hogy a Kamillával, már ez egy egész más minőségű dolog, és tök jól esett lelkileg. Más kérdés, hogy arra még ugye nincs lehetőség szintén, hogy úgy menjünk el 3-an, hogy a Marcival csak újra, ugye? Az pedig ez is tök fontos ám. Igen, és nagyon várom azt is, hogy ezt meg lehessen csinálni, ez még talán egy kis idő, de talán már nem olyan sok. Mi ezt úgy csináltuk, hogy egy délutáni alvás alatt őrizte valamelyik nagyszülő otthon a picit, és akkor el tudtunk menni. De ez hány hónapos korában volt kb? Hát akkor, amikor már fixen aludt délután. Tehát, mit tudom én, 4, 5. Ja, azért mondom, hogy reménykedem, hogy hamarosan. Ez a gyereket elaludt. Tényleg? Hát jó van. Na jó van, hát akkor... Hát figyelj! Azt hiszem, ez kerek volt. De azt nem tudtuk meg, hogy Anna milyen hisztiket kapott. Igen, pedig engem valamire érdekelt volna. Figyeljetek, hogyha olyan adást akartok, hogy beszéljük ki Annát, azt is lehet, ez egy másik téma, tehát meg arra kell idő akkor. Arra fel kell készülni. De tök jó vagy, hogy így kitárulkoztál, meg tök sok őszinte dolgot így elmondtál, amit szerintem nem nagyon mernek kimondani férfiak. Legalábbis én még nem nagyon hallottam, úgyhogy... Ennyike, és nagyon szépen köszönjük, és azt meg fogjuk csinálni, azt az adást. Aki beszélős. Aki beszél. Nem, arra, hogy amit Balázs mondott, hogy több apukával beszélne erről az érzelmi részéről, és nem csak a technikai dolgokról. Kösz, hogy itt lettem a buliba, és befogadtatok, olyan jó volt. Igaz? Nagyon jó volt. Szóval nektek meg kösz, hogy minket néztetek, hogyha bármi apás téma egyébként van, amit titeket érdekelne, vagy a férjeket, vagy a nagypapákat, vagy bárkit, akkor írjátok meg nekünk, és hát Balázs itt van, és válaszol. Úgyhogy sok puszi nektek, sziasztok! Hello! Hello!